kint ültünk Ádámmal a cockpitben, Marine Trafficot nézegettük. 2 nappal korábban már észrevettünk egy román nagystromú hajót, és a mai nap láttuk is, hogy nyugati irányba közlekedik Super Soul alatt, St. Joe északi részén. De nem gondoltuk volna, hogy bejönnek Super Soulba, és most itt vannak. Hát megleptük őket, mert 16-osan magyarul rájuk szóltunk. Közben megérkezett, átjött Év, a kanadai barátunk. Ő a Kundalini előtti hajón van, és most a Kundalini mögötti hajón pedig megérkeztek a Hargita román cirkáló. Megyünk át a hargitásokért. Soha életünkben nem találkoztunk velük, az AIS-en láttuk a képernyőn, és most találkozunk, és meginvitáltuk őket a hajóra. Na mi van magyarul? Pattanjatok be, aztán gyertek át! Mondd el nekem, hogy mit láttál abban a könyvben? Ezt láttam. Karthalat láttál benne? Igen, ezt. És ezt. Riggelés van, erőteljesen Hargitának a szálingjait próbáljuk beállítani, mert úgy látom, itt az alsó csavarok egy kicsit oda vannak, műanyag alátétek voltak, és sajnos azok nem a legjobbak. Úgyhogy ahol tudunk, segítünk mi is. Csak önzésből segít. Azért segítünk önzésből, hogy majd mások is segítsenek nekünk. Ez valahol önzőség. Szánkóztál-e te valaha az Antarktiszon? Hát az úgy volt, 2020. januárjában egy öbölbe kötöttünk ki, ami az egyetlen szárazföldi rész volt az Antarktiszon, ahol tényleg szárazföld van. És ott szépen föl a hegyre, szemetes zsák kabát alól elővesz, aztán ami a csövön kifér. Gyakorlatilag megyünk át a Kobrához, kis orvoslás fog következni, felküldjük az árbócra és leszedjük a postét. Menjünk! Single leg go, he rap. You thought it was a drought, that's cap. I get the front and I get the back. Lil Uzi the facts like that's a rat. Bought some new boots just to wear them out. Bought a new Beamer, I run it to the ground. I used to say nothing, I bet they hear me now. Handle my business, no need to hear me out. Talking too much, say less. If it's less than a check, say less. If you can say it best, say less. I'm taking all best, say less. Talking too much, say less. If it's less than a check, say less. If you can say it best, say less. I'm taking all best, say less. I'm a one-to-one, I could never be you. Little me tools, no I can't be fooled. Little me tools, no I hate these dudes. I'm a one-to-one, I could never be you. Anything you could do, I could do better. I can do better than you. Anything you could do, I could do better. I can do better than you. Yeah. I used to think I had plenty of dreams and light in my life. So my glass was half empty, but you came along and showed me how to love without limits, to have a good time. My glass was always half empty, but now you're in my life. We're far away from the city lights, so small under the night sky. It's just us two, but I don't mind. You could never
my life's an adventure. You're the reason why. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? Sunyiba, ott hagytuk Orsit és Románt a Kobrába, Ringernél, és mi elmentünk, hogy elmegyünk, meghosszabbítjuk az autót. Ahogy beült Ádám, jó, megyünk kávézni a francia végségbe. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Do you have any opinion? Any opinion? It's not very well done at the moment. Forever, forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. Orsolya, kérem mondja el, hogy mit készített. Szendvics? Milyen szendvics? Ennyivel nem ússza meg. Bujkál ez a jány! Ma én főztem! Most az a helyzet, hogy itt vagyunk a Customon, West Endből át kellett jönnünk, mert ott azt mondták, hogy nem tudunk kijelentkezni, csak hogyha a központi Custom Office-ba engedélyt kapunk erre, és most megjöttünk, és most újra meg kell csinálni az egész kijelentkezési procedúránkat, ami hát reményeinkhez híven nem azt jelenti, hogy újra harbor fee-t kell fizetni, és újra minden költséget megfizettetnek velünk. Orsi azt állítja, hogy nem fognak minket megbüntetni, és nem kell bemennünk a börtönbe napokra. Csak Ádámnak. Ezután vissza fogunk menni West Endre, este lesz egy kis parti, egy búcsúparti, és holnap elindulunk Virgin Gordára, és Virgin Gordán fogunk Laverick Bay-ben eltölteni egy napot, és 9-én reggel indulunk Szent Martinra. Ugye a legutolsó videó bejelentkezésben, amit láttatok, vagy akik megnézték, akik nem, azok megnézzék meg. Bemutattuk azt, hogy éppen készülünk a karanténra, kijárási tilalmat vezettek be, letelt a 2 hét, illetve ráhosszabbítottak még egy hetet, szóval 3 hétig voltunk karanténban a hajónkon. És most kijöttünk, mindenképpen az volt a dolgunk, minél hamarabb elhúzzuk innen a csíkot francia területre. Azt hozzá kell tennem, hogy beszéltünk a New York-i nagykövetséggel, hogy US Virgin Islandra is át tudunk-e menni. Beszéltünk a francia nagykövetséggel is, a párizsi francia nagykövetséggel. És hát annyit tudnék ezt hozzáfőzni, hogy a New York-i nagykövetségnek a munkatársai azért vastagon tudnának tanulni a francia nagykövetségnek a munkatársaitól, úgyhogy melegen ajánlom a figyelmükbe, legközelebb, ha összefutnak, akkor üljenek le és kérdezzék meg, hogy hogy kell igazából a magyar állampolgárokat képviselni egy ilyen szituációba, mert valószínűleg meg tudnák tanítani őket néhány új fogásra. Kicsorogtunk West Endről, elköszöntünk Dave-től, az öreg kanadai haverunktól, elköszöntünk Ian-től és Casey-től, és ahogy kitettük a lábunkat West Endről, a customösök abban a másodpercben megtámadtak minket, és rögtön elővettek minket, hogy ha tegnap jelentkeztünk ki, akkor miért nem mentünk el? 12 óránk van arra, hogy elhagyjuk a szigetet, és bla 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 bla. És mondták, hogy elméletileg nem mehetünk be Laverick Bay-be, Virgin Gordára, de majd ezt mi a következő csekkolásnál, ugye látni fognak minket az AIS-en meg a radaron. Odaérünk Laverickbe, oda fog jönni egy custom hajó ismételten, és meg fogjuk nekik mondani, hogy hát mi most halljuk ezt először, nekünk bent Rotterdamban azt mondták, hogy nyugodtan megengedik, hogy egy éjszakát eltöltsünk. Ha Philnek is megírtuk, hogy eltöltünk egy éjszakát, ő is sok szerencsét kíván, adott egy jelszót, amit nem tudom, hogy micsoda. Ha ez nem lesz elég, akkor bekamuzunk valami problémát, hogy éjszakára tudjuk megjavítani, és akkor fogunk elmenni. És nem megyünk ki a partra. Úgyhogy most megkezdődtek a kalandok erőteljesen. Nem tudom, mi lesz, de már végre elindultunk. Köszönjük, hogy néztél minket, ha tetszett a videó, kérlek ne menj el like nélkül, és ha szeretnél csatlakozni hozzánk és részesen lenni a kalandozásainknak, iratkozz fel a csatornánkra, ahol a korábbi videóink mellett rendszeresen új tartalommal várunk téged is.